Kérek, de a hajtó nem tudatta velem. Welfare nevű 2003-as születésű sárgaherjetje a fogadban, Kozári József a fogad fenntartója, támogatója a fitokavalló, gyógynövények, VSG sportterek, Tanita lovasboltja Érdről. Ifjú Bozsik József jelezte, hogy a lónak ez az első egyes fogadhajtó versenye. Ifjú Bozsik József csapatban magyar bajnok, egyéni ezüstérmes. Ifjú Sántal Margit Borbála pedig újonc az A kategóriában, de a jövőben szeretne ebben a sportágban és ebben a kategóriában folytatni a versenyzését. Harmadik indulónk majd Demko Zsolt lesz, aki jelenleg még a pihenőben tartózkodik. Lesz látható a kettesben. Ifjú Bozsik József. Welfare nevű lovával. A 7-es számú akadályban Kozári József fenntartója. És még egy-két kapu van hátra a 7-esben, és ő is felélegezett a mai maratonhajtás versenyszám. Mint ahogy ebben a pillanatban Ifjú Bozsik József